Műsorunk főtámogatója a Szerencsejáték Zrt. Miután képzeletben keresztül kasul bejártuk a világot, lezárásként néhány európai testvérünk történetét szeretnénk nektek bemutatni. Taljánok, olaszok, az azúri. Nem is sejtenénk, hogy milyen sokunkban csordogál olasz fér az ereinkben. Kisebb-nagyobb hullámokkal egészen a honfoglalás óta érkeznek olaszok a Kárpát-medencébe, és ez nagyjából a mai napig igaz. Petrozséntől Olasz Liszkáig, Kossuth Lajostól Garibaldiig mesélhetnének a krónikák, de meséljen inkább Silvia Scatragli. Olaszországban születtem, pontosabban Toszkán régióban. Itt vagyok Magyarországon már 17 éve. Firenzében végeztem az egyetemet, ott vegyész és gyógyszerész. Itt Magyarországon tudtam ezzel is foglalkozni, 10 éven keresztül dolgoztam több helyen, de most már 2 éve integrált, hajléktalan ellátó központban vagyok, és ott tevékenykedek. Nagyon régóta vagyok benne a fokolár mozgalom közösségben. Akkor én gimnazista voltam, amikor megismerkedtem a fiatalokkal. Úgy éreztem, hogy ott van valami, ami engem megerintett. Ebben a millióben vagyunk, hogy öröm, vidámság, lendület, de közben teszünk valamit azért a világért. És ez a kép, ez így, mindig emlékszem, hogy ha egy új horizont lehet előttem. Olaszországban a szociális érzékenység az igen jelen van azért. Szóval, hogy ott megtapasztalható, odafutunk, ahol kell, hogy legyünk. Olaszországban ebben volt nekem az első fő tevékenység. Amikor idejöttem, hát én csodálkoztam, hogy semmilyen szociális érzékenység olyan nem nagyon megtapasztalható. Én azért csináltam az Ózdót, indítottam ezt a projektet Ózdon, mert úgy éreztem, igenis, tehát még emlékszem, amikor a Ferenc pápa mondta, ugye ki kell menni az egzisztenciális perifériákra. Az első tevékenység között pont ez volt az a sportcipő akció, mert észrevettük egy ilyen focizás alatt, hogy a gyerekek cserélik egymásnak a sportcipőjüket, és akkor azt gondoltunk, hogy hát az gyerekek, akkor ez legyen az első és tevékenység, akkor sportcipő gyűjtés, és akkor így 2 hónap alatt nem tudom hány darab párcipőt gyűjtöttünk, és oda vittük nekik. Én alapvetően úgy vagyok, hogy ha bele helyezkedek valamiben, akkor teljes mértékben. Tehát ez nekem nem volt kérdés most, amikor megtanultam a nyelvet, már úgy megtanultam, hogy elkezdtem magyarul beszélni, akkor magyarul, akkor akár olaszokkal is, ha ők tudtak magyarul, akkor magyarul beszéltünk. Szóval nem ez egyfajta elutasítás, inkább ez úgy érzem, nekem erre most nincs szükségem, hogy olaszokkal legyek. Olaszországból jönnek ide, és akkor elkísérem őket, az persze ez adódik, akkor szívesen viszem őket. De mindig szoktam mondani nekik, hogy ha Magyarországra akarsz, ilyen, ugye, jössz, és akkor tudod, az első 10 látnivaló között, ugye Szimplakert, meg a Kástély, nem tudom, én elviszlek Ózdra, ott leginkább úgy, ott van az igaz magyar. Magyarországon nyilván én bizonyos közegben mozgok, én ezt látom, de fiatalok szoktak járni a templomban. Olaszországban én nem tudom, hogy találsz-e olyan templomot, ahol élő és fiatal közösség van-e, az nagyon ritkán már. Én úgy érzem, hogy amikor idejöttem, azt gondoltam, hogy a magyaroknak szükségük van rám. Az jó, nem, hogy ide jövök, mert szükségem van valakire. Ez jó érzés volt így megjelenni, és meglenni, és megtanulni a nyelvet, és biztos volt egy nagyon erős motiváció. Utána már éreztem most már ebben az időszakban, lehet, hogy nekem szükségem volt Magyarországra, meg a magyar emberekre. Magyarországon
hol van ez a hely, ahol érzem az Istent. Én most azt mondanám, a munka megadja ezt a lehetőséget, hogy szenvedő Istennel találkozzák, a szenvedő emberekkel ott leginkább. És azért örülök, hogy valamilyen módon így a munka is így odaszól, oda hív engem. Amikor gimnazista voltam, akkor mi lefoglaltuk az iskolát is. Volt, amikor nem tetszett valami új törvény, vagy nem tudom, akkor a piacra mentünk, lefoglaltuk az iskolát, ott aludtunk. Amikor ide jöttem, hát én nem szívtam ezt a levegőt itt. Itt inkább, hát most minek tüntetni, most minek így kijelenteni a véleményünket, most annak van értelme. Az olaszok tudnak improvizálni, a semmiből tudnak bármit csinálni, spontának, szóval így impulzívak is biztos benne van. Ellentétben a magyarok sokkal megfontoltabbak, sokkal átgondolva, lehet, hogy nem is mozdulnak rá a dolgokra, még meggondolták. De hogy utána nem lépnek, ez is biztos sokszor megvan bennük ez. Most meggondoltuk ezt, de lépni ez egy másik kategóriába. Tehát az olaszok ebben, igen, én is magamon is érzem, tehát akkor most már lépni kell, hát ezt már megbeszéltük, megtárgyaltuk, akkor már menjünk tovább. Én azt gondolom, mégis ez a vendégszeretet megvan mind a két országban. Én ezt megtapasztaltam. Most nem tudom, mint külföldi, és akkor azért megillett ez a fajta viselkedés velem szemben, azt lehet. De én mindig megtapasztaltam, nem csak Budapesten, amikor ezt mondom, azért, mert máshol, akár Ózdon is megtapasztaltam, vidéken is. Külföldinek érzem magam, és szeretném is olasznak is megmaradni. Sőt, volt az élet, vagy mint az itteni tartózkodás folyamán volt ez a nagyon mély pontom, amikor úgy éreztem, hogy már beszívtam ezt a magyar levegőt, most már újra szeretném olasznak lenni és megmaradni, és talán ezt a fajta tehát ezt a odaadottságot odaadni, mert én itt csak ki tudok itt maradni, mint olasznak. Franciák. Történelmileg talán nem a legjobb megítélésű nép a mi szempontunkból, pedig mennyi mindent köszönhetünk nekik. Például azt tudtátok, hogy a francia származású második szilveszter pápa küldte az első koronát Szent István királyunknak. Vagy hogy a génjeinkbe kódolt ellenállást az 1664-es Veselényi összeesküvéstől egészen a Rákóczi szabadságharcig Tökölin át a franciák szponzorálták. Nyilván nem érdek nélkül, az ősi ellenség Habsburgok ellen. De volt a franciáknak magyar származású elnökük, vagy nekünk 180 olyan honfitársunk, akit a legmagasabb francia kitüntetéssel, a francia becsületrenddel illettek. És még felsorolni is nehéz, hogy hány kulturális kapcsolódásunk, összefonódásunk van Ady Endrétől, József Attilán át, Vaszary Jánostól, egészen Halász Gyuláig. Kb. Amikor 24-25 éves voltam, nagy depresszió volt nekem, és akkor akartam kimenni Franciaországból, mert éreztem, hogy ez az én országom, de nem ott akartam élni. Akkor utaztam 10 évig, és minden 5 hónap választottam egy új országot. Akkor volt egy nagy világtérkép, és mindig volt egy dart, és csináltam, hogy hopp, és hol volt a dart, mentem. Az utolsó utazás Bécsben voltam, és akkor találkoztam egy lányt, és együtt voltunk. Nem nagyon szeretettem ott lenni, mert Bécs nem jó volt nekem. Akkor akartam kimenni, és a lány kérdezte, hogy lehet csinálni egy utolsó utazás együtt, és hol? És ő mondta, hát Budapesten például, mert nem ismerem. És mondtam, oké, én sem ismerem, akkor igazából soha hallgattam róla. Nem sem tudtam, hol volt Budapest. És akkor oda mentünk, és olyan jó volt, olyan hihetetlen volt, hogy nem akartam kimenni.
a mentalitás, gondolom, nagyon francia vagyok. Ez jelent, hogy én szeretem utazni. Sokat. És gondolom, a franciák nagyon szeret utazni. Mindenhol, minden országra van franciák, aki ott, aki akar utazni, aki él. És az valami, hogy biztos van a vérben. Nagyon szeretem megpróbálni sok dolgokat. Például az étel, amikor van valami egy étteremben, hogy nem ismerem, azt akarok. De amikor én jöttem, akkor akartam csinálni egy fesztivált. Igazából volt egy barátnőm, aki egy festő, és akkor én akartam segíteni. És mondtam, miért nem csinálunk egy kiállítást? Hát, de nem fog működni, és én mondtam, oké, fogok csinálni. És akkor én mentem, találkoztam sok művészek, és mondtam, hogy oké, csinálunk ez a kiállítás együtt. És akkor gondoltuk, hogy 100 ember fog jönni, és 700 ember jött. Wow, szuper jó volt, miért nem csinálunk újra? És csináltunk minden hónap egy másik hely. Abbahagytunk ez a projekt a Covid miatt igazából, és ismét szakítottunk Dervlával. Krisztof és én nagyon ugyanaz a lélekünk. És akartunk csinálni egy hely, ahol van kultúr és buli is. Nem egy kabaré, nem egy bar, hanem egy café-színház, café-teátr, mondunk franciául. És lassan csináltunk MANYIt. Hogy amikor jöttem Magyarországra, mit nagyon fura volt nekem, hogy mindenhol gondoltam, hogy mindenki beszél franciául. Mert olyan hasonlító volt a hang, ez csak egy érzés volt, hogy mindenhol volt franciák. De amikor hallgattam, ez mint egy francia, ami nem jelent semmit. A dal ugyanaz volt. Amikor jöttem, volt egy dolog, hogy nagyon szeretettem, és nagyon furcsa volt nekem, hogy itt a lány erős volt. Minden lány nagyon erős. Minden társaságban a menedzser egy lány volt. Most ez kicsit más, de amikor jöttem, az volt. És nagyon furcsa volt például nekem, hogy amikor, nem tudom, az utcán voltam, volt egy lány, vagy aki jön és stop, és de szép vagy, te nem akarsz jönni velem hozzám? Oké, miért? És az volt, és nagyon furcsa volt, mert Franciaországban, ez volt totál más. A fiúkra csinál, és amikor ő néz egy lány, a lány nem akarsz nézni. De itt másik oldal volt. Ez nehéz mondani, hogy Budapest vagy Magyarország a homeland, vagy otthon, mert én jobban szeretem mondani, hogy én egy európai fiú vagyok. Én szeretem Európa általában, egy kicsit mindenhol. És nekem nem túl fontos, hogy Franciaország, Magyarország, Németország. Megyek, ahová én találok egy jó hely. A legboldogabb hely Magyarországon, ez nálam biztos. Van nagyon szép vidéki hely is, hogy szeretem. A Bükk például nagyon szeretem. Vagy Nógrád? Igen, Nógrád nagyon szeretem. Én akartam venni egy gazdaságom, és gondoltam Nógrád fogok találni egyet, de igazából nem találtam. És nagyon drága volt, nagyon nehéz volt, és a legrosszabb, senki akarta eladni egy külföldinek, és akkor igen. És csináltam ez a fölműves vizsgát, és kaptam, mert akartam venni, és ha nincs vizsga, akkor nem lehet venni. Szlovéniában vettem egy gazdaságot, és nagyon örülök, mert ez nagyon cool és szép. Lesz kecskét, lesz nagy jurta, és akarok csinálni egy művészi tér, ahol mindenki tud jönni, táncolni, festeni. Amikor csinálok egy projektem, soha tudom, mi lesz. Én csak van egy kis ötletem, és azután meglátjuk, és ez pontosan ugyanaz. Mi a kedvenc magyar szavad? Magyar szavad? Tökéletes. Mert nekem nagyon vicces ez a szó.
Van egy komik, aki mindig mond, miért egy tök van olyan élet, hogy ez tök életes. Finnek, Sauna, Nokia, Mikulás, távoli unokatestvérek, ha gyorsan össze akarnánk foglalni nyelvrokonaink sztereotípiáit. Micsoda mázli, hogy ebben az évadban épp ezek lebontásán dolgozunk. Azt például tudtátok, hogy a Vörösmarty téren álló szobor zászlóhordó diákját Yrjó Lippoláról mintázták, aki politikai menekültként érkezett Budapestre, és később finn konzul is volt. Wow! Következő interjú alanyunkat is a művészet vonzotta Magyarországra, de nem a szobrászat, sokkal inkább a zene szeretete. Kis hazánkkal hamar szerelembe esett, diplomamunkáját is a Kodály módszerről írta. De erről és életéről meséljen inkább Anni. I had been once before to visit my brother who also was in Erasmus exchange here, and I loved that couple of days that I spent here. And I came in 2011 and I just felt really happy to be surrounded with these beautiful buildings and excited to study at the Zene Academia. Even from an early childhood I had connections to Hungary from the music education, because the Finnish music education has been inspired a lot with Hungarian musicians and composers. Mostly Bartók and Kodály would be the ones that I always remember from early childhood, and my first cello book was called Gordonka Musica, and it had this little cricket playing the cello in the front, and then the second book had a little like princess playing it. Also, I mean, I have even earlier memories from the childhood when I was, for example, I was collecting these stamps from postcards, and all my favorite stamps were like Magyar Posta, because they were always the biggest ones and the most colorful ones. I had loads of them, like pages and pages full of them, and there was always a lot of them in these packages that you could buy from a shop. Van egy magyar zene, magyar song, az a Virágom, Virágom, azon kedvesem, nagyon szép. I feel like there's like a melody to the language that's very similar to Finnish language. Ver, blood, is veri. These, vesi. Funny one, I don't know, is it just me that I see the similarity, but öv, we say vö. So it's just the opposite way. When I first came here, I always stopped to think like, oh, they're speaking in, I understand it, or something is familiar, but why can't I make sense of it at all? And then when I was studying here, I started taking Hungarian lessons. On the lessons, I just felt absolutely lost. Like I couldn't understand like why was it so difficult for me, even the alphabets and everything. Actually, I learned Hungarian much later when I was working in an orchestra, in a Hungarian orchestra. So that kind of learning was more natural for me. But even I don't think about the language so much in individual words, rather than the grammar structure, which is very similar. We met here in Budapest with my husband Luke, and we went to see a concert. We had a mutual friend who just organized it one night, and I was going back to Finland after my Erasmus, so this was like a couple of weeks before I went back. But I did go back, but he came with me a couple of weeks after, and then I came back here, and now it's 12 years after, and we're married for 6 years, and we have a 3-year-old girl, so it turned out a bit longer holiday romance than anticipated. Kislányom Lumi, az jelent hó magyarul. Mi a kedvenc magyar szavad? Én nagyon szeretem, mikor megyek az óviba a kislányomhoz, és jön, nekem jön, és ő mond, Anya! Akkor szerintem Anya. Én nem beszélek Lumival magyarul, én csak finnül beszélek, és a Lumi apuka beszél angolul,
és az oviban, meg a bölcsiben is csak beszél magyarul. Nekünk itt van hazánk, itt van család, itt van a lakcím, itt van munka, itt van barátaink. Az a kultúr nagyon barátságos a gyerekkel. Mindenki mosolygos a gyereknek, mindenki beszél gyereknek nagyon szépen, és szerintem az nagyon jó a gyereknek. Szerintem finn és magyar ember mindenki kicsit serious, kicsit shy maybe. When you get to know someone, there's always the deeper connection somehow, where maybe some other cultures, maybe first you're very friendly, but then there's nothing behind the surface level. I think Hungarians are much more family-oriented. With family, I mean like family, grandparents, cousins, this kind of bigger community where Finnish people may be more individualist, always with maybe their own just close family, and that I like here a lot. I still feel a lot of Hungarians are very similar to Finnish people. But what you could learn is that Finnish people have been the happiest people in the world for like 7 years in a row or something. Don't quote me on that because I'm not sure. But again, this year. So there must be something that in the Finnish culture or society is done in a good way. I feel like I've lived so long time away from Finland that I almost consider myself like an expat Finnish person who, of course I'm Finnish, and when I go there I love to be there, and part of me wants to go back, especially to be closer to family. But whenever I'm there a longer period of time, or when I come back here, I do realize that this is like my home and I've built my life here. When I moved here, I heard from many people that you're gonna stay. You're gonna stay, like it's the Budapest fever, you know, you get it, you can't leave. Like you might leave for a year, but you're gonna come back. And I was like, why would I come back? And I mean, this was 12 years ago, I'm still here. So, and I did go to a few other places in between, but yeah, I'm back. Nehéz szóhoz jutni 8 epizódnyi pozitív visszacsatolás után, hiszen mi magunkra mindig kritikusabb szemmel tekintünk. Nem igaz? 28 ember, 26 nemzet és meg annyi személyes történet és emlék, mely a jövőben csak tovább gyarapszik majd. Különböző sorsok, különböző életutak, de egy dolog közös. Magyarországon, a Kárpát-medencében leltek új otthonra, és ahogy ők hálájuk jeléül tovább színesítik, gazdagítják közös otthonunkat, mi is hálásak vagyunk nekik ezért. Most búcsúzunk, jövőre pedig találkozunk ugyanekkor, ugyanitt. Következik majd az utolsó évad Hungarikumokkal a világ körül. Sziasztok! Műsorunk főtámogatója a Szerencsejáték Zrt. Műsorunkat támogatta a hellowine.com. Műsorunkat támogatta az Agrárminisztérium. A Merc Dental.